Kétségtelenül beért a keleti nyitás politikája. 82% a keleti irányból érkezett ide hozzánk, elsősorban Kínából. Nagyon büszkék vagyunk a tavalyi eredményekre, a 13 milliárd eurós beruházási volumenre. A keleti nyitás politikájának az volt a célja, hogy egy sokkal intenzívebb gazdasági együttműködésünk alakuljon ki a keleti országokkal, elsősorban Kínával. A kiváló politikai kapcsolatokat pontosan ismerik a befektető kínai vállalatok is. Tudják azt, hogy itt egy barátságos légkör fogadja a befektetéseiket Magyarországon, ezért külön is öröm számunkra, hogy a BYD végül is Szegedet választotta, ahol még elérhető munkaerőtartalék, az autóipar és az ahhoz kapcsolódó teljes beszállítói lánc rendkívül meghatározó a magyar gazdaság szempontjából. Tudjuk, hogy Kína az mára egyet jelent a legmodernebb technológiával, ezért nagyon számítunk a továbbiakban is a kínai befektetésekre.